Helyezkedj el kényelmesen. Csukd be a szemed, és figyelj a légzésedre. Hagyd, hogy belégzéskor megemelkedjen a bortakosár, kitáguljon benned a tér, kilégzéskor pedig engedj el minden feszültséget a testedből. Orron át lélegezz be és ki. Koncentrálj mindkét lábfejedre most. Feszítsd meg lábujjakat, lábfejed, spiccelj, majd lazítsd el. Feszítsd meg, és lazítsd el. Még egyszer feszítsd meg mindkét lábfejed, spiccelj, és lazítsd el. Ezután fordítsd figyelmed a lábaidra, vádlira, térdre, combra. Feszítsd meg a teljes lábad, mindkét lábad, úgy, hogy emelkedjen el egy picit a sarkad talajtól, majd lazítsd el. Feszítsd meg mindkét lábad, egészen a lábujjaktól a csípőig, majd lazítsd el. Feszítsd meg, és lazítsd el. Lélegezz most mélyet, és engedd ki a feszültséget. A kilégzéssel együtt távozik a lábodból a feszültség is. Lábaid ellazultan pihennek a talajon. Fordítsd most figyelmed a karjaidra, szorítsd ökölben a jobb és a bal kezed, és feszítsd meg mindkét karod, az öklöttől a vállakig. Feszítsd meg, és engedd el. Belégzésre feszítsd meg, kilégzésre engedd el. Belégzésre megfeszítsd, kilégzésre elenged. Érezd, ahogyan a karjaid ellazulnak minden kilégzésnél egyre jobban. Karod és lábad ellazult. Fordítsd most figyelmed a csípődre, feszítsd meg a fenekedet, fenékizmait, amennyire csak lehet, és engedd el. Feszítsd meg a fenékizmokat, és engedd el. Még egyszer, belégzésre, kilégzésre engedd el. Érezd, ahogyan ellazult a csípő körüli izomzat, és megpihen ez a testrész is. Figyelmünkkel tovább megyünk a has tájékára, mély belégzéssel felfújjuk, mint egy lufit, kilégzéssel pedig leengedjük. Belégzésre fújt fel, mint egy lufit, kilégzésre engedd le. Még egyszer fújt fel, és engedd le. Érezd, ahogyan egyre jobban belesüpped a tested a talajba. Ellazultak a hátizmok,
a hasizmom. Figyelmünket helyezzük most a mellkas körüli izmokra. Belégzéskor táguljon a mellkas. Most főleg a bordákat tágítsd a levegővel kifelé. Belégzéskor pedig engedd, hogy lesüllyedjen a test, és ellazuljon. Belégzéskor tágítsd a teret a bordák között. Kilégzéskor hagyd, hogy visszasüllyedjen. Még egy mély belégzés. És hosszan folyt ki. Próbáljunk meg most a vállcsúcsokba lélegezni. Egészen pici. Érezd, ahogyan a vállak megemelkednek a belégzésnél, és a kulcscsont körüli izmok feszülnek, kilégzésnél pedig lazíts. Belégzés, vállak kicsit megemelkednek, de csak a belégzés emeli őket, kilégzéskor lazíts. Belégzés, és kifúj. Ellazult a láb, a kar, a csípő, a has, derék, a hátizmok, mellkas és a váll. Lazítsd most el tudatosan nyakat, forgasd meg egy picit jobbra, balra, előre, és vissza. Majd engedd el megpihenni. Ellazul a hajas fejbőr, és az arcizmok is. Kisimul a homlok, az orca, ellazul az áll, az arc, a fej és a nyak lazán pihen a talajon. A teljes test ellazult, könnyed és kellemesen meleg. Tudatosítsd magadban megint a légzésedet, és egy picit most figyeljünk csak a légzésre. 4 számolásra belélegzünk, 3 számolás bent tart, majd 4 számolásra kifúj, és 3 számolásig kint tart a levegő. Belégzés 1, 2, 3, 4, bent tart 1, 2, 3, kifúj 1, 2, 3, kint tart 1, 2, 3, és ismételd. Belégzés 4 ütem, bent tart 3 ütem, kilégzés 4 ütem, kint tart 3 ütem, belégzés, bent tart
kilégzés, kint tart. Engedd el a számolást, és lassan állj vissza egy lassú, nyugodt légzésre. Gondolataid akár egy folyóban halak, felugrálnak, eltűnnek, tova mennek, tova úsznak. Te pedig a folyóparton ülsz, és figyeled ezeket a gondolatokat, jönnek és mennek. Figyeld meg, milyen gondolatok merülnek fel, mint halacskák a vízből, és aztán hagyd őket visszasüllyedni a vízbe, és elúszni, akár egy hullám, tovasodródni. Ne ragadj meg a gondolatoknál. Nem horgászol. Figyeld, ahogy lágyan hullámzik, felbukkan és eltűnik, tovasodródik. Nem kell megragadnod bennük. Csak hagyd, hogy messzire ússzanak. Engedd, lágyan áramlanak a gondolataidat. Lassan elenyészik az utolsó is. Ellazultan pihensz, békesség, nyugalom, biztonság és kellemes meleg ölel körbe. Megfigyelheted az érzéseidet, hogy érzed most magad. Bármit is érzel, egyszerűen csak vedd tudomásul. Figyeld az érzést, és hagyd létezni. Lehet, hogy újabb jelenik meg, engedd megjelenni. Nevezd nevén, aztán hagyd elenyészni. Te pedig mozdulatlanul fekszel, békésen, nyugalomban. Érzed, ahogy ver a szíved, érzed, ahogy a légzésed be- és kiáramlása akár egy folyó lágyan áramlik a testedben. Minden kilégzéssel szétoszlik a feszültség, minden belégzéssel egyre magabiztosabb, nyugodtabb, kiegyensúlyozottabb leszel. Kilégzéskor használd most azt a mantrát, hogy én sikeres vagyok. Belégzés, kilégzés, én sikeres vagyok. Belégzés és kilégzés, én sikeres vagyok. Képzeld magad abba a helyzetbe, ahogy elérted a célt. Legyél tökéletesen tisztában vele, hogy mi a célod. Van esetleg akadály, ami ennek elérésében akadályoz? Vizsgáld meg egyiket a másik után.
Majd a következő belégzés után, a kilégzéskor mondd azt magadban, legyőzöm ezeket az akadályokat, és többé nem akadályoz sem én magamat, sem más céljaim elérésében. Képzeld magad elé a célt, és lelki szemeiddel lásd, hogy könnyedén eléred azt. Belégzés. Én sikeres vagyok. Most elérem a célomat. Nem akadályozom magam annak a teljesítménynek elérésében, amelyre szükségem van. Belégzés. Hosszú kilégzés. Elértem a célom. Legyőztem az akadályokat. Elértem azt a teljesítményt, amelyre szükségem van. Mély belégzés, hosszú kilégzés. Árasszon el az öröm, és megnyugszol annak tudatában, hogy mindent megtettél céljaid elérése érdekében. Sem te, sem más nem akadályoz a teljesítmény elérésében, amelyre szükséged van. Lassan a következő kilégzésnél mozdíts meg a kéz és lábujjakat. Nyújt hozzá, és ebben az öröm, magabiztosság és belső béke állapotában térj vissza, és nyisd ki a szemed. Minden rendben.